A Transformers filmek tele vannak epikus csatákkal, de vannak pillanatok, amiket a rajongók soha nem felejtenek el. Ilyen veszteségek, amelyek nem csak karakterek visznek el, hanem egy darabot a szívünkből is. Most szerintem az egész Transformers rajongói gárdának a nevébe beszélek. Ma elhoztam nektek a Beavers top 10 legtragikusabb Autobot halálát magyar nyelvekkel, emlékezésekkel, és azzal, hogy miért volt ilyen fájdalmas. A 10. helyen kérem szépen Wheeljack, vagy pontosabban Q-nak a halálesete van. Ez egyébként az én rangsorolom, hogyha valaki esetleg nem ért egyet vele, akkor nyugodtan ítélkezzen, de nem fog engem érdekelni, írhattok bármit is. A Transformers 3, a Hold sötét oldala, úgy hívom magyarul, a Dark of the Moon, a Hold sötét oldala. A kedves tudós Autobot, aki mindig segít Samnek és űrdongónak, meg Acélfejnek is segített egyébként a fegyvereivel, meg jól tudom, Csatárnak is adott egy adagot, meg ja igen, a trailer csinálta meg Optimusnak. Elárulva lettél... Tehát egy... Elmondom az őszintét egyébként, hogy a harmadik részben, amikor fogjulejtették Dinót, Csatárt, Q-t meg űrdongót, akkor mondta ugye Barikád neki, hogy na, teljes lesz a Q, hé, megadtuk magunkat. Azt mondja, fogjaitok vagyunk. Azt mondja, mindannyian jó emberek vagyunk, nem? Azt rálő egyet, fülelőt, utána meg van-e már egy lyuk a melkasán, azt mondja, de várjál most, akkor te, azt Barikád rálő még egyet, az akkorát lő, hogy még a feje is leesik. Űrdongónak a reakciója egyértelmű, viszlát, öreg cimbora. 9. hely, ezt ne kérdezzétek, hogy mibe tettem bele, csak miért tettem ezt bele, csak úgy gondoltam, hogy jót tesz. 9. hely, RC Trio, a Transformers Revenge of the Fallen, pontosabban a Bukottak bosszúja, ez egy kedvenc filmem. RC Chromia és Elita 1, a kis csapat szinte azonnal eltűnik a harc forgatásából. Hát ez konkrétan, megmondom az őt, mert tudom, hogy Harsinak a szinkron hangja mennyit kapott azért az egy szóért, hogy elvezetünk Optimushoz. Nem tudom, mennyi pénzt kapott azért a szinkronnő, de biztos, hogy kapott egy pár milliót érte. Hát basszus, egy szót mondott az egész film alatt. Azt acélfej áll mögöttük, az pum, 2 rakéta, az Arci testvérek meghalnak, acélfej meg szerencsétlen, mit csinál? Nem gyászol, Optimus a lényeg, megy aztán. Teszi a dolgát, nagyon jól bemutatja Acélfej egyébként, hogy nem érdekli senki más a csapatból, hogyha úgy van, hogyha Optimusról van szó, leszar mindenkit, Optimus a lényeg. A film szinte meg sem áll, míg pedig csak azt látjuk, hogy az egyik testvérnőt lelövik, a mozdulatlanul esik össze. A tragédia, amit alig vett észre bárki, mégis fáj a veszteség. Egész nem értem egyébként, miért kellett kiírni őket. Arci szerintem sokkal hogyha talán Chromiát meg Elita egyet ölték volna meg, Arci szerintem még kapott volna szerepidőt, én szerintem. A 8. helyen én vetettem Sárfogót és Sunt, ugye az ikrek. A filmekben, tehát ez off-screen haláleset volt, a filmekben ugye soha nem látjuk hivatalosan a halálukat, tehát az arcukat se látjuk, a robotokat nem látjuk a chicagói csatában, a második részben vannak benne. Az is érdekes egyébként, hogy miután legyőzték úgy volt, hogy az ikrek addig voltak csak benne, ameddig Sárfogó be nem nyelte a Combiner, úgy hívom őt. A Combiner be nem nyelte. Aztán kiesett Sunnak az egyik aranyfoga, azt mondták, hogy maradjanak alatta. Azt utána eltűntek. Tehát, hogy Michael Bay mondta is, hogy nem kapnak különös szerepet a harmadik részben az ikrek, de $500,000 ad annak, aki megtalálja őket a
harmadik részben. Na figyeljetek ide, amikor mennek a hangárba a harmadik részbe, csatár mögött ott van a két iker. Hol a pénzem, B? A filmekben soha nem látjuk hivatalos anyagokat, szerint nem látjuk őket. Hivatalos felvonások szerint a chicagói csatában haltak meg az Autobotok két bohóca, akik sohasem utálták egymást, de hallunk így is tragikus, mert nem teljesen néma volt. Hát ez sajnos igen, ha jól tudom, őrszem ölte meg őket a chicagói csatában. Hetedik helyen, szerencse számom megint, Röptűz. A Cybertronba volt benne először, Röptűz, ha jól tudom. Igen, a Cybertron sorozatban volt benne először Röptűz, ha jól tudom, még ott is meghal. Hát... igen, hát Röptűz a második részben feláldozza magát, joggal. Tehát, hogy mondta, hogy egész álca életem során sosem nem tettem semmi értékeset. Optimus, használj fel, és olyan erős leszel, mint még soha. Teljesíts be a sorsodat. Azt akkor áldozza fel magát. De szegény már annyira öreg volt, hogy szerencsétlenek szerintem nem volt más választása. A hatalmas ősi Seeker, aki talán az egyik legjobb humorforrás volt a filmben. De egyébként tényleg, hogy Simons mondja neki a sivatagban, amikor megérkeznek, hogy ez nagyon-nagyon fájt. Szerencsét, hogy nem sérültem meg. És ha megsérültem volna, kaptál volna az anyámtól. Ne pimaszkodj velem, te húslény! Végül önként feláldozza magát Optimus érdekében egy hős halála, ami végleg elődöntötte a csatát. Padlógáz. A hatodik helyen az egyik tagja volt a rontókból, a 3 rontókból, amiből egy túlélte az 5. rész, aki túlélte a rontók valójában 5 tagból álltak. Sajnos csak padlógáznak tudom a nevét. Az 5. részben a kék, akkor van ugye a zöld, meg vadászszebb, a 4. részből Hound pontosabban, és acélfej is rontó volt. Csak egy véletlenül látjuk, hogy a KSI emberei végeznek vele. Sokkoló, hideg, személytelen pont, ezért annyira fájdalmas. És még mondja is, hogy autóbot vagyok, és mégis megölik őt. Csatár. Offscreen Transformers 4. A rajongó kedvence, ugye Csatár, aki a harmadik filmben hatalmas harcos volt, és a másodikban is. A 4. film KSC adatbázisában már csak mint halott szerepel, nem látjuk hogyan halt meg, és talán éppen ezt teszi még tragikusabbá. Hogyha emlékeztek a 4. részben, amikor az egyik KSI is kidobja a kártyákat az asztalra, és rajta vannak az autobotok, és át vannak húzva rajtuk, hogy melyik van meghalva. Ott van acélfej, ott van sárfogó, ott van Sun, ott van Csatár, ott van Dino, és Csatár is ott van, tehát ez a legszebb az egészbe. És Racsni is ott van, űrdongó nincs kihúzva, és Optimus sincs kihúzva, ez a 2 robot nincs kihúzva. Drift, Célkereszt, meg Vadászebb, vagyis pontosabban Hound, azok meg elbújtak. 4. Na jó, megcserélem itt a helyeket, mert megmondom az őszintét, hogy nekem a 4. helyen Jazz halála nem annyira életbevágó. Tehát Jazz jó, széttépi Megatron őt. Tehát, hogy Jazzről mit mondjak? Tehát, hogy ha nagyfiú akarsz táncolni? Jazz mindig is a csapat szíve, lelke volt, és azt, hogy Megatron félbevágja, sokkolta az egész közönséget. Megmondom az őszintét, hogy engem egyáltalán nem hatott meg a halála. Lehet rám mondani, amit akartok, de ennyit tudsz, Megatron?
Azt mondja Megatron, nem tudok többet is. Azt ott káronkodik egyet, ha ennyire nagy vagy, akkor tépjél. Hát talán Megatron kicsikét túl gondolta a szerepét. Jó, nem azt mondom, hogy nem érint meg a halála, mert ő is egy veterán, egy Transformers veterán. Persze, hogy rossz elveszíteni egy régit, de most őszintén én alig ismerem Jess-t. Az első generációs Transformers filmben több szerepet kapott. Optimus reakciója is hideg egyébként, hogy we lost the great comrade, tehát hogy az egyik film legmegrázóbb mondata, hogy elveszítettünk egy barátot, de újakat találtunk, és a legrosszabb az, hogy ugye miután széttépi Megatron, akkor ledobja az épületről a darabjait, és Acélfej nagyon jól bemutatja a csapatdinamikát, megfogja, és két karjában odaadja Optimusnak. Tehát egy Acélfej, esküszöm, tehát hogyha nála nincs hűségesebb Autobot űrdongon kívül, akkor nem néztetek Transformers filmet. Harmadik hely, Racsni. Tehát, hogy az a baj, hogy az első három hely az eléggé vitatott, mert sajnos az első három helyen olyan robotok vannak, akiket nagyon nehéz rangsorolni, de kénytelen vagyok. Nem az a baj, hogy megölték Racsnit, hanem ahogy megölték. Szerencsétlennek elsősorban skill... Tehát nem értem egyébként. Rálőnek, átalakul. Utána meg fut. Tehát én azt nem értem, hogy miért nem alakult vissza. Értitek? Tehát sokkal jobb lett volna. Utána meg eltalálják az egyik lábát, az egy darab marad neki. Azt mondja, hogy autóbat vagyok, az autobotok orvosi mérnöke vagyok. Idióták vagytok? Az egy autóbat vagyok, azt kérdezek Cassie Bunkot, tehát látszik rajta, hogy nem érdekli, hogy akkor miért menekülsz? Azt mondja Racsni, hát Optimus. Veszély üzenetet küldött. Szerencsétlen tehát szerencsétlen nem látja, hogy nem érdekli a Kász is embert, hogy autóbot nem érdekli. Tehát, hogy ezért is kihaláskora, mert az autóbotok kihalnak valamilyen szinten. És mondja, hogy minden autóbotnak veszélyben vagyunk, minden kapcsolatot megszakítani az emberekkel. Szóval mondja Racsni, hogy mindannyiunkra vadásznak. Minden autóbot veszélyben van. Azt mondja a Cassie neki, hogy elveszítettem a hugomat Chicagóba, tőlem ne várjál elismerést, és itt megváltozik minden, és Vesztegzár a háttérből, meg az ágyújával, pum, rálő egyet, itt az első nagy pont, hogy szerencsétlenek a mellkasából kijön egy darab. Első páncélréteg lejön teljesen. Utána előveszi nagy nehezen a gépfegyverét, és mondja is, hogy mi a bajotok emberek. Azt elkezdi lőni, a fegyverét a bal kezével lő, tehát Racsni szerintem nagyon jól tudta, hogy ott neki befellegzett, tehát nem tud mit csinálni. Utána a fegyverét kilövik, az elkezd berosdásodni, a bal kez az teljesen berosdásodik, karjától kezdve minden, használhatatlan, a jobb kezét tudja használni, mondjuk jobb kezes, ezt nem is értem. Nem, Racsni kétkezes. És Vesztegzár megjelenik, azt mondja az embereknek, ő már az enyém. Azt mondja Racsni, Vesztegzár, mit keresel itt? Azt mondja Vesztegzár, feltölti a fegyverét, 3 karon van rajta, vagy 4, vagy nem is tudom, sok karon van rajta, na mindegy. Azt mondja, autóbotok, álcák, mindig csak olyanok, mint a gyerekek a játszótéren. Egy hulladékot csinálnak az univerzumból, és nekem kell mindig feltakarítani, úgyhogy egyetlen egy esélyed van túlélni ezt. Mondd meg, hol van Optimus fővezér. És itt mutatja be Racsni a lojalitását, hogy nem árulja el Optimust, az utolsó pillanatokig kitart mellette. Aztán szerencsétlennek az arcából letör még egy darab, kb. egy ekkora darab kitör belőle. Azt mondja, hogy soha. A Vesztegzárnak elege van, belenyomja, Racsni meg még próbálja ki is tolni, kitépi a szikráját, azt mondja neki, a soha az ez. És hallod? És tudjátok mi az érdekes?
hogy mondja neki Vesztegzár, hogy egyetlen egy okból tudod ezt túlélni. De így is úgy is megölték volna a Racsnit. Tehát fölösleges lett volna. Bármit is mondani, mert a halál már be volt biztosítva neki. Fú. Második hely. Optimus fővezér. Transformers 2, bukottak bosszúja. A pillanat, amikor... Ja igen, ezt még elfelejtettem Racsniról mondani, a szerető orvos, aki Acélfej legjobb barátja volt, menekül, könyörög, kéri őket, és Vesztegzár kegyetlensége nem ismer határt. A szemünk láttára lövik szét, és majd kitépik a szikráját. Acélfej után a második legfájdalmasabb veszteség. Szóval Optimus a második hely, ugye a Forest Fight, az erdői harc a második részből a bukottak bosszújából. A pillanat, amikor sok néző sírásra kényszerített. Hát rengeteg olyan olvastam, hogy ki kellett menniük a moziból rengetegen, mert annyira sírtak, hogy nem tudták végignézni, kimentek sírni. Optimus szembeszáll Megatronnal, Üstökössel és Grindorral. Egyedül, esélytelenül, és amikor Megatron hátbaszt újra, és az Energon pengével, az is Energon penge valamilyen szinten, az egész világ megdermed, a zene szemkétségbe esik, és minden egyetlen hatalmas drámával olvad össze. És alatt átszúrja, és utána még él, föltölti a kozmikus ágyút, most nem is kozmikus ágyú, hanem plazma ágyú volt az is, azt akkor meghal. És a legszebb az egészben, hogy Optimustot szétszedik, és Megatron csak azért öli meg, mert mondja a bukott ugye Megatronnak, hogy csak egy fővezér győzhet le, és csak egy maradt. És Optimus az, aki maradt. És ezzel pedig Grindort legyőzi, Stask Üstökösnek letépi az egyik kezét, és így is meghal. Ez egy kicsit tragikus, tudom, de az első helyen majd megértitek, hogy melyik a legfájdalmasabb. És mondja is egy Sam, hol vagy? És mondja is egyébként Röptűznek Sam, hogy mondja Röptűz Samnek, hogy csak egy fővezér győzheti le a bukottat. Azt mondja Sam, Optimus fővezér? Azt mondja Röptűz, te ismersz egy fővezért? Akkor az egyik utódukkal találkoztál. Életben van? Itt? Ezen a bolygón? Azt mondja Sam, feláldozta magát, hogy megmentsen. Azt mondja Röptűz, tehát halott. Fővezér nélkül lehetetlen. Más nem győzi le a bukottat. Hát igen, Optimus halálesete, főleg a főhős, a főhős meghal, szívet üt, szerintem mindenki szívét megüti. Szerintem egyértelműen mondjuk, amikor kicsiként néztem, nagyon... Mondjuk én is megremegtem, amikor megláttam Optimus, hogy meghal, főleg így, hogy most nagyon mit lelkiszek itt, bazeg, kavaszodok, hormonok, persze. Én nem voltam régen olyan gyerek egyébként, aki túlságosan is érzős, tehát hogy én az érzéseket nem ismertem régen. Jó, beütöttem valamivel, persze, hogy sírtam, tehát ez egyértelmű. Első hely, Acélfej, Transformers 3, a Hold sötét oldala. Vagyis Hold sötétsége végül is. A legfájdalmasabb, legkegyetlenebb halál a B-versben. Acélfej a csapat veteránja, aki mindig védte az embereket, árulása áldozattává válik. Őrszem fővezér egyetlen lövéssel rostává porlasztja. Optimus reakciója némaság, a közönség reakciója sok, a rajongók reakciója örök harag őrszem ellen. És... bazd meg. Hogy meghal. Hogy mondja Sentinel, hogy... bocsánat, őrszem, hogy ugye ez úgy kezdődik ez a jelenet, hogy mondja Lennox, hogy Acélfej, védd meg őrszemet, nála vannak az adatok. Azt mondja Acélfej, már meg is van oldva. És motivált, és ez bírom Acélfejbe, hogy az utolsó pillanatig motivált.
És mondja Sam, hogy muszáj védeni ilyen őrszemet, mert ő a kulcsa mindennek. Azt mondja őrszem, hogy igen, én vagyok, de amit meg kell értenetek, Autobot társaim, hogy soha nem fogjuk megnyerni a háborút. A bolygónk túlélése szempontjából alkut kellett kötnünk Megatronnal. Föltölti a kozmikus fegyvert, rálő kétszer. Acélfejről leesik a két fegyver a hátáról, kirepül az egyik kerék az oldalából, tehát átalakulni se lett volna ideje. Kirepül az egyik kerék, a két karján, négy kézláb a karjával támaszkodik, és az energon ömlik az orrából. Szerencsétlen a hátára fekszik, megnézi a jobb kezét, és már rozsdásodik egy nagyon-nagyon picikét. És még mondja is remegő szemmel, meg hangon, meg már mindenem mondja, hogy mit csináltál, azt őrszem, teljesen higgadtan, felmentelek a szolgálatod alól. Rálő még egy szerencsétlen acélfejmény még blokkolja is, próbálja blokkolni a kezével a lehetségeset, aztán hát ennek sajnos ugye az lett a vége, hogy acélfej teljesen elrosdásodott. És meg emlékszem, amikor láttam, amikor mondja az egyik haverom, hogy nézd már ezt a luxemburgi tűzoltókocsit, milyen jól néz ki, mert ez egy őrszemnek az autóformája, egy luxemburgi mentő, luxemburgi tűzoltóautó volt. Én meg így gondolkodok, mondom. Vondd vissza, amit mondtál, haver, jobban jársz. Sajnos az egyik legjobban megérintett haláleset szerintem az egész Transformers univerzumban. Én sírtam is, amikor meghalt. Most, amikor kamaszkorban vagyok, akkor sírtam. Nem, tehát, hogy Acélfej az egyik, a kedvenc robotom. Messze a legelső helyen van. Úgyhogy nyugodjék békében, Acélfej. Ez volt a top 10 legtragikusabb Autobot halál a Bayverse-ben. A kíméletlen realizmus és a veszteségek és a dráma együtt teszi őket felejthetetlenné. Ha szeretném még ilyen listákat, írd meg, miről készüljön a következő. És remélem, hogy tetszett a videó, tragikus tragédiából nincsen hiány a Transformersből, remélem, hogy tetszett, legyetek jók, és írjátok le kommentbe, hogy melyik szerintetek a legrosszabb haláleset, mert szerintem mindenki acélfejet fogja írni, de lehet, hogy fog valaki egy olyat írni, mint ami Cliffjumper a Reboot Beam űrdongó filmből. Azt is megértem. Lehet, hogy valaki egy álcát mond. Az egyetlen egy álca egyébként, aki megérintett engem halálesetből, az talán üstökös volt. Meg őrszem. Talán. Ennyi. Na mindegy, köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!